Élőben közvetítette a Facebookra a sofőr, hogy az úton haladt 8 utasával a kisbuszában még tavaly májusban. Nem egészen egy perccel később mind a 9-en halottak voltak, egy teherautóval ütköztek frontálisan. Az egész országot megrázó baleset azon kevés tragédiák közé tartozott, amikről egyértelműen bizonyítható volt, hogy a vezetés közben kézben tartott mobiltelefon okozta. Egy ütközéskor ugyanis a telefon kirepül a sofőr kezéből. Ettől függetlenül a telefonálásoknak még akkor is súlyos következményei lehetnek, ha nem történik baleset. Aki a menet közben mobiltelefont a kezében tart, és ezt a rendőrök észlelik, akkor helyszíni bírságba sújthatják, és ezen felül még akár előéleti pontot is kaphat a vezetői engedélyhez az a személy, aki ezt teszi. Az egyik biztosító társaságon náluk kötelező biztosítással rendelkező ügyfeleit kérdezte arról, milyen gyakran telefonálnak vagy interneteznek vezetés közben. Az önbevallásos eredmények ijesztőek lettek. A sofőrök 40%-a rendszeresen használ okostelefont vezetés közben, sőt a 19 és 39 év közöttiek leginkább internetezésre, ehhez pedig a tekintetüket is folyamatosan le kell venniük az útról. Nem feltétlenül az a legfontosabb, hogy a rendőrség az ilyen jellegű jogsértéseket szankcióval sújtja, hanem az, hogy amikor valaki a kezében mobiltelefonával közlekedik, vagy esetleg közösségi oldalon tartalmakat oszt meg, vagy a legdurvább esetben élőben live-olja azt, hogy ő éppen hogyan közlekedik, és milyen szabálysértéseket követel az utakon, azzal nem csak a saját testi épségét, hanem másokét, illetve a vagyonbiztonságot is veszélyezteti. Éppen ezért indít hamarosan kampányt az Országos Rendőrfőkapitányság, hogy minél kevesebben használjanak kézben tartott telefont vezetés közben. A tervek szerint humoristák által készített rövid videókkal hívják majd fel a figyelmet ennek a veszélyeire.